Na, sziasztok, én is vagyok, és itt van velem már. Ez most a Serious raktam egy videó, elvették a rangomat közben már, ok nélkül, szóval elég parasztok, alá baszolom. Haladj! Na, így. Látunk is. Megjegyezünk. Megjegyezünk, nincs. Nekem Dragon cuccod is van. Na, én akkor megtalálja a kilódával. Ezt nem hallottátok? Így, szerintem kicsit elmegyünk még. Endor Collier. Fú, ki lett tenni az basszal. De mi ez a laggokon? Elkezdjük futni, az lelassult. Majd bedvált videók is lesznek, ahol megígértem, majd legyen Dorian szén. Csak ja! Menjünk fel idéért. Elmehet izé, Endor Coll. Haha! És meg olyan lehet. Nekem is, halálkapánk van mind a kettőnknek. Mennyit csak zap. Ó, akkor elmúljuk ki a lökést. Hogy helyen. Valahova kell Endor Coll, hogy feljus. Hello! Hívjam, hogy Skeleton hívom, az full lesz. Aki, anyázat! Aki kell, húzzál! Anyázat, szepélyem, nem mindjárt eljövök ki Izabelával, szakkóval jövök a fából. Nem, tehát elkezdem. Ó, nem hát ez. És most nem, na, még nem is ettem vagyok, szóval hozzáadok ki egy másik gyereknek a titkát. Azt mondtam el, hogy ezekkel, csak nem most. Leszarom. Ültelejtett. Anyádat. Szabály. Nagy. Te. Szal. Jó van, én is. Hát. Gyerünk. Nagyon mint a poszt. Anyád. Nem, csak így eléri. Íjjaj, köcsög. Csak így eléri. Azért arról szól a játék. Nem lehet kapával se, csak íjjaj. Ha nem tartod be a szabályokat, megöllek killódával. Feljövök killódával, ez kész. Hát, ha hekkel is lennék fent. Ez a szerver, ahol nincs lehet killódval, szóval szívás. Szívás, passzálj onnan, nem lőtt engem le. Csak mondtam, hogy csak így eléri, de... Nézzem is el, most tényleg. Jön? Ott van! De ölöm! Passzálj! Nem, lövöm így jól. Jó, te vagy! De nem pródobó! Mondtam, hogy csak izével éri, de te baltával jössz. Passzálj, csak baltával megy. Kuttad, igen, de mondtam, hogy csak így eléri. Anyádat lökjére az a szar. Mondtam, hogy csak így feljöjjek izé kanyával. Hecsker. Vagy, diszkónak a kanyával feljöjjek sima fejjel. Ezt csak akartad, mit? Iszik a kacsa! Te is lelöktél engem. Szép. Mit akarsz, hogy csinálni, ha el se találj? Basszad meg. Ne gyere már fel! Anyádjon fel! Oké, már nem is a dinó vagyok. Tessél előttem! Mi? Ki? Így beleszarom. Szia, engem le lehet szarni. Akkor barátodat úgy behullasztom. Akkor téged. Nem én, így az. Én többször 64. Csak 4x64-ed van. Ó, csak nálam van, hallod, emlékeztem, mind a kettő fullon van. Neked annyit sincs. Egy v1. Ó, mész RPG-re mobokat ölni. A faszal azt megöllek, de én öllek meg a lukat. Hallod, gyere izére, azt megöllek, egy v1. Hafiz. Hallod, kis kicska akart menni dinóhoz, azt úgy leesett első ugrása. Szerzel, emberkélnek számítja, de amúgy nem, hanem fejfotokra. Tudom, és egy killet. Igen. Miért?